Ennyi itt a világ vége. Elpusztulunk. Most hát nem úgy pusztulunk, hogy mi, hogy nem na mindegy. Hát, hogy lehet. Mindenki meghal ugye majd a világ végén, most hát már itt van a világ vége. És szerintem mindjárt itt van. Meg hát nem mindjárt, hanem már itt van. De hát lehet nincs igazam, de hát most mindig érzem, hogy készülődik. Szóval úgyis eljön. Meg hogy szerintem mindig elharap belőle a világ, a életből, a világból. Ilyenkor, úgyhogy lehet ez lesz a végső már. Nagyon rossz a világ, olyan rossz. Azt úgy értem rossz, hogy sötét. Nem tudom, te érted, de és vége lesz. Hát meghalunk mindannyian, rossz lesz a halál, mindenkinek rossz. A halál az borzasztó. Például az, hogy megfulunk, meg ilyenek, vagy mit tudom, elfogy a levegő sötétség, hogy mit tudom, elalszunk. Az elalvás is olyan egy borzasztó, hogy utálok elaludni. Nem szeretek aludni. Még ha jól esik, akkor is el szeretek aludni, rossz érzés. Félelmetes. És ez is ilyen lesz a halál. Meghal a világ. A világ már elaludva, vége van, tehát ez lassan már vagy most, vagy még egyszer még tart, lesz egy utolsó nap felkelte, vagy talán nem tudom meddig, lehet nem így van, lehet nem jó tudom, vagy jó. Érezni jól érzem, tudni, csak nem tudom időben mikor, de ez már itt a vége, itt már vége van, tehát itt már nincs semmi. Már az van, hogy azért kell imádkozni, hogy feltámadjunk majd. Ennyi. Tehát ezt érzem legalábbis, úgyhogy borzasztó. Ez már pokol. Benne vagyok a pokol. Most nem a pokolt érzem, hogy halált. A sötétséget, a csöndet, a síri csöndet, már, aki nem érzi, az nem érzi jól. Szerintem. Nem azért, hogy most ez egy nagy képűség, vagy ilyen beképzeltség, vagy nem semmi ilyesmi. A vége van, itt már nincs semmi. Ez már teljesen ki van szipolyozva a világ, ez már. Itt már az van, hogy készülni kell halálra, tehát most tényleg. Hát azért vannak olyan szomorú emberek, mert érzik, mindenki érzi ezt, mint az állatok is érzik ezt, hogy vége van, ennyi volt. Vége van. A nap is már haldoklik, tehát látszik rajta bronz színe van a napnak, tehát ez már borzasztó nagy, rossz, bajós jel, tehát ilyen nagy, nem is bajos, hanem ez már vége. Vége van a nap is, tehát valószínűleg elpusztul a nap is, meg minden, tehát nem tudom, hogy de ez a jel, tehát bronz színe van a napfénynek, az már azt jelenti, hogy fáradt a fény. Végét járja, mint a halál, tehát öreg a nap, idős a nap, eljött az idő, tehát kész, ennyi van. Azt hiszik az emberek, nincs ilyen, ne sose lesz, de itt van, elérkezett. Majd figyeld meg. Nem kell félni tőle amúgy, mert a jók felébrednek, úgyhogy te biztos, hogy megmenekülsz, meg remélem én is, meg szeretteink csak. Hogy lehet csinálni, hogy szeressük egymást, de ez már nyomorúság tényleg. Nyomor ez az egészet. Jobb, hogyha lefekszünk, azt alszunk. Már nem kell dolgozni itt, mint a hülyeség, a macskos világnak már rég nem kellett volna dolgozni a Covid óta. Abba kellett volna hagyni a munkát, azt mindenkinek gyógyulni ebből a macskos világból. Egymásból, egymás szemétségeiből. Már nem kéne dolgozni, nem kéne semmit csinálni. Csak egymást etetni, gondozni, gyógyítani, ennyi. Kell itt dolgozni, munkába járni, ha nem megy az ember, nem kell. Hülyeség, erőltette a világ ezt a hülyeséget, itt már meg kell állni. Pihenni kell, mint ahogy valaki haldoklik, vagy nyugdíjas lesz, vagy beteg. Nem kell erőltetni a munkát, meg kell állni, és inkább járjunk össze, barátkozni, ilyenek. Figyelj, nekik kéne lenni már most, nem, hogy így lesz. Ez egy ilyen. Azt se hitték az emberek, hogy ez eljön. Az hitték, mert mindig volt világ, meg nem. Pedig volt ilyen szakasza a világnak, mint középkorban, meg ilyenek voltak, ilyenek, hogy reneszánsz előtt egy világ korszakváltás, meg ilyenek, valami ilyesmi lesz, tehát nem biztos, hogy így, vagy ez, vagy de hát érzem. Tehát itt ez lesz, tehát így, ez egy ilyen nagyon nagy rossz dolog, tehát olyan ez egy ilyen, tehát hogyan gusztustalan dolog, de vége lesz ennek is, átmegyünk ezen a halálon, mint ahogy éjszakán átmegyünk, alszunk és felkelünk, és ez is így lesz. Csak ez a világ vége az úgy lesz szerintem, hogy pár nap alatt vége lesz, tehát én szerintem hamar le fog menni. Pár nap alatt, 3 nap alatt, vagy egy hét alatt, ahogy teremtett az Isten az egészet egy hét alatt, ugye a 7. napon már kész is lett, és minden jó, már akkor meg volt Éva is, 6. napon az ember, és 7. napon pedig már csak megpihent az Isten, az már csak egy ünnep, tehát 6 nap alatt teremtették. Egy 7. napon megpihent, így meg 6 nap alatt vége lesz, elpusztul az egész, de az a 6 nap, a 7. napon meg már új, tehát már meg a befejezés, új élet, új világ, nagyjából ennyi, így valahogy, és ez a pár nap, 4 nap,
alatt vége, tehát lefolyik az egész minden takarítása a világnak. Elpusztulnak a rosszak, meg mit tudom én, a jóknak is nehéz lesz, de annyi, hogy mi összebújhatunk, nekünk van reménységünk, van hitünk, ezt ennyi. Tehát egy pár nap alatt így hamar vége megy, de csak annyi az a pár nap, meg ez egy hét maximum, bő egy hét az úgy fog tűnni, mint hogyha mint a 7 év lenne, vagy ilyenek. Mondjuk már elkezdődött ez a rövid, a hosszított idő, illetve mint a rövid idő, gyorsan menne az idő, Covid óta, meg a háborús helyzet óta, vagy háború óta, az a világ szellemi háború. Hogy vagy? Ezt a munkát mindent megtett, hogy lehet. Ezzel jött az idő, hogy feldolgozzuk ezt, hogy mit tudom, érted? Esetleg eljön és vége. Véglegesen. De hamar vége lesz, végül is attól függ, hát nem tudom, hogy mondjam, tehát a lélekben úgy figyelünk rá, akkor hamar vége megy, minden elpusztul lassan, sorba minden. De jó lesz a vége, tehát a jók örülhetnek. Még az is, aki nem hívő, az is örülhet, mert az Isten szerette őket. Szereti őket, nem hagyja őket elveszni, megtartja a jókat. Azért, mint az önvíznél, olyan lesz az olyasmi, csak ez most már végleges pusztítás, tehát itt már második esély, harmadik már nem lesz. Ugye a második esély maga Jézus volt, harmadik esélyre mert most már megtette minden Isten dolgát, mindent adott az Isten, amit tudott, magát a fiát, magát, az életet, és meghalt, mindent adott, tehát teljesen elvégezte a munkát, mindent megtette, hogy lehet. Ezzel jött az idő, hogy feldolgozzuk ezt, hogy mit tudom, érted? Esetleg eljön és vége. Véglegesen. Teljes újratelepítés, teljes minden. Teljes pusztulás, teljes újratelepítés, minden. Újra, mint az özönvíznél hasonlóan. Mindenki meghal, mindenki hal, minden elpusztul, most már az egész földvilág, minden ég, minden elpusztul, nem marad semmi. Majd abból meg majd felkelünk a semmiből.